Sziasztok! Mostani témánk az értékpapír alapú befektetési alapok egyik csoportja, ami nem más, mint a kötvényalapok. Ezek kockázati szint szerint a pénzpiaci alapok fölött helyezkednek el. A befektetési alapokról szóló általános összefoglaló részt itt érhetitek el. Mielőtt tovább lépnénk, dióhéjban tekintsük át, hogy mi a kötvény. A kötvény hitelviszonyt megtestesítő forgalomképes értékpapír. Ha egy vállalkozásnak vagy akár egy államnak tőkére van szüksége, akkor fordulhat bankhoz, illetve fordulhat a befektetőkhöz. Ha a befektetőket választja, akkor kötvényt bocsát ki, amellyel vállalja, hogy a kötvényen szereplő összeget, valamint annak kamatait a megadott időben kifizeti. Mivel a kötvény forgalomképes értékpapír, így semmi nem akadályozza meg, hogy a kötvény gazdát cseréljen. Döntő többségében kötvények alkotják a kötvényalapot. Itt nem csak kifejezetten kötvény elnevezésű értékpapírokba fektethet az alapkezelő, hanem bármilyen hitelviszonyt megtestesítő értékpapírba. Ilyen lehet például az állampapír, vagy a diszkontkincstárjegy is. Emellett természetesen az alapkezelő saját megfontolásból a kötvényeknél alacsonyabb kockázatú bankbetétben is tarthatja a pénzt, ugyanúgy, mint a pénzpiaci alap. A kötvényalap kitűnő választás lehet azok számára, akik 1 éven túl, de 5 éven belüli időszakban kívánják pénzügyi céljaikat megvalósítani. Nem mindegy viszont, hogy melyik alapot választod. A kötvényalapnak ugyanis vannak típusai. A pénzkezelés módja szerint lehet aktívan kezelt kötvényalap vagy kötvény-ETF. A kötvényeket általában vagy lejáratig, vagy minimum kamatfizetésig szokták tartani. Így indexkövető módon kötvényalapot nem egyszerű létrehozni. Szükséges hozzá, hogy még a kisebb likviditás mellett is legyen kellően nagy a forgalma. Nem egyszerű, de nem lehetetlen. Erről az ETF-ekről szóló részben már volt szó, itt tudjátok megtalálni ezt a részt. A kötvényalap lehet aktívan menedzselt is. Ekkor portfólió menedzser dönti el, hogy az eszköz mely részét tegye ki kötvények, és konkrétan milyen kötvények alkossák ezt a részt. Futamidő szerint is csoportosíthatjuk a kötvényalapokat, ekkor beszélhetünk rövid kötvényalapról és hosszú kötvényalapról. A rövid kötvényalapban kifejezetten rövid 1-3 év futamidejű eszközök vannak. Ezek alacsonyabb kockázati szinttel bírnak a hosszú kötvényalaphoz képest, így olyanoknak lehet jó megoldás, akik kifejezetten a rövid távú pénzügyi céljaikhoz keresnek megoldást. A hosszú kötvényalapban levő kötvények átlagos futamideje meghaladja a 3 évet. Mivel az állampapír hozamai teljesen biztonságosnak mondhatók, így ez a kötvényalap érzékeny az állampapír hozamainak változására. A befektetők emelkedő állampapírhozamoknál természetesen a biztosan elérhető hozamot részesítik előnyben. Így ekkor a hosszú kötvényalap árfolyama csökken, míg csökkenő állampapírhozamoknál éppen nő. Emiatt az érzékenység miatt, valamint a rövid távon tapasztalható árfolyamingadozás miatt olyanoknak célszerű választania, akik 3-5 évre terveznek. Most, hogy az árfolyamingadozás szóba került, nézzük meg a kötvényalap hozamát. Hozamok tekintetében nézzük először a rövid kötvényalapot. Ahogy már említettem, ez a befektetési alap maximum 3 éves futamidejű eszközöket tartalmaz, a kockázati szintje alacsonyabb a hosszú kötvényalaphoz képest, ennek megfelelően a hozamszint is ehhez igazodik. Forint alapon jellemzően a hozamuk éves 1% körül ingadozik, ettől magasabb hozamot például euró alapon érhetsz el. Jellemző többségük a bankbetéthez képest határozottan jobb megoldás. Ezzel azt éred el, hogy céljaidhoz közeledve ne kelljen kockázatot vállalnod, de valamennyire mégis dolgozzon a pénzed. Hosszú távú tőkeépítésre nem javasolnám, mivel várható hozama nem haladja meg az infláció átlagos szintjét. A hosszú kötvényalapok hozamában már nagyobb eltérést tapasztalhatsz, azaz nagyobb a szórás, viszont eredményességük is ehhez igazodik. Az éves átlagban 3-5% az előzőekhez képest már vonzóbbá teheti ezt a típusú befektetési alapot azok szemében, akik ki tudják várni a 3-5 éves ajánlott időtávot, viszont ennél hosszabb időtávban már nem kívánnak gondolkozni. A hozam alakulását befolyásolja az is, hogy forintban vagy devizában fektet be az adott alap. Bár te forintot fizetsz be a befektetési jegyért, és forintot is kapsz vissza, a pénzed viszont valamilyen devizában, például euróban dolgozik. Így a várható hozamod alakulására hatással van az is, hogy a forint mennyire erős, vagy éppen mennyire gyenge. Ekkor ugyanis 1 euróért vagy többet vagy kevesebbet fizetsz a befektetéskor, és ugyanígy vagy többet vagy kevesebbet kapsz akkor, amikor a kötvényalapból kiveszed a pénzedet. A hozamok és a kockázatok kéz a kézben járnak. Így most nézzük át a kötvényalap kockázatát is. A kockázatok teljes körű felsorolására egyetlen kötvényalap esetében sincsen mód, így adódhatnak olyan kockázatok, amelyek a te személyes élethelyzetednek megfelelőek, és csak rád vonatkoznak. Ez a felsorolás nagyjából olyan lesz, mint amikor veszel egy doboz gyógyszert,
és a dobozban a tájékoztatót elolvasod. Ott is felsorolnak mindenféle rizikót, amely csak egy kicsit is szóba jöhet. Azokat is, amelynek nincs túl nagy valószínűsége, de attól még benne van a pakliban. Most sem lesz másképp, olyan kockázatokról is lesz szó, amely létezéséről tudnod kell, de kicsi a valószínűsége. Első kockázat a már szóba került deviza árfolyamok változásából adódó kockázat. Ha nem forint alapon működő kötvényalapba fektetsz be, akkor a forintban befizetett pénzedet a mindenkori napi deviza árfolyamon átváltják, mielőtt befektetik. Nem csak a befektetési jegy vételénél, valamint visszaváltásánál áll fent ez a kockázat. A befektetési alap nettó eszközértékének meghatározásakor is a napi árfolyamat veszik alapul. Bár az alapkezelő megtesz mindent annak érdekében, hogy különböző eszközökkel csökkentse a devizakockázatot, ezt teljes egészében nem lehet lefedezni. A devizakockázatnak kitett rész eredményeit a deviza árfolyamok alakulása befolyásolja, ami a kötvényalap eszközértékére és így árfolyamára is hatással lehet. A második kockázat a hitelezési és partner kockázat. A kötvényalapokban a pénz többsége egyrészt bankbetétben, másrészt hitelviszonyt megtestesítő értékpapírokban van. Ezek az alapok akár több száz vagy éppen több ezer irányban fektetik be a pénzt. Ahhoz, hogy bármely irányra igent mondjon az alapkezelő, először meggyőződik a leendő partner stabilitásáról. Mindezek ellenére a leggondosabb kiválasztás ellenére sem zárható ki teljes biztonsággal a jövőbeli csődhelyzet. A betétet kezelő pénzintézetek, illetve az értékpapír kibocsátók esetleges csődje vagy fizetésképtelenséggel szélsőséges esetben a kötvényalapban levő eszközök értékének jelentős csökkenéséhez, vagy éppen akár teljes megszűnéséhez vezethetnek. Ez viszont jelentős hatással lehet a befektetési árfolyamára is. A harmadik kockázat a likviditási kockázat. A nyílt végigbefektetési alap tulajdonsága, hogy a befektetési jegyek bármikor visszaválthatóak. A visszaváltásra sem időbeli, sem mennyiségű korlátozás nem vonatkozik. Ez megfelelő likviditást igényel az alapkezelőtől. Ennek a kockázatnak a megvalósulásához a kötvényalapokban tárolt hatalmas pénztömeg miatt egy a 30-as évek válságához hasonlító világméretű esemény kellene. Nem valószínű, de előfordulhat olyan szélsőséges eset is, hogy a nagy arányú visszaváltások miatt a kötvényalapból olyan sok pénzt vesznek ki a befektetők, hogy a mögöttes befektetéseket kényszerből akár áron alul is értékesíteni szükséges. Felsorolásban a negyedik az értékelésből eredő kockázat. Ez főleg kisforgalmú tőzsdéken forgalmazott kötvényeket tartalmazó alapokat érint. Az alapkezelő a törvényi szabályozások betartásával egyidejűleg a lehető legpontosabban igyekszik meghatározni a kötvény alapárfolyamát. Mindettől függetlenül, hogy az alapot alkotó kisebb forgalommal bíró értékpapírokkal azon a napon nem kereskedett senki, akkor forgalom hiányában a nyilvános árfolyam a régebbi. Ez ugyan egy jól diverzifikált portfóliójú kötvényalapnál ellenyésző eltérést okozhat, ettől függetlenül ideiglenesen alul vagy éppen felülértékeltséget mutathat. A lista 5. szereplője a kamatszint változása miatti kockázat. Mivel a kötvényalapok portfóliójában legnagyobb részben hitelviszont megtestesítő értékpapírok, azaz kötvények és banki betétek vannak, így a bárki számára elérhető kamatok hatással vannak az alapárfolyamára. Ahogy korábban már volt szó róla, ha a befektetők magasabb kamatot tudnak elérni mondjuk állampapíron keresztül, akkor a kötvényalapárfolyam csökken. És ugyanez fordítva is igaz. A 6. kockázat, amelyről mindenképpen tudnunk kell, a politikai, gazdasági és szabályozási környezetből eredő kockázat. A politikai döntések jelentősen befolyásolhatják a gazdasági életet, ezzel a pénz- és tőkepiac sem kivétel. Ha a feltételek változnak, akkor változik a befektetések hozama, ami a nettó eszközérték számításon keresztül hat az árfolyamra. Ilyen tényezők például az infláció, a kamat és az árfolyampolitika, vagy éppen a jogszabályi környezet változása. Összefoglalásként elmondhatom, hogy a kötvényalapok jó lehetőségek biztosítanak arra, hogy a rövid, közép és hosszú távú pénzügyi célját bárki megfelelően összehangolja. Bármint minden befektetésnek ennek is vannak kockázatai, ezt viszont megfelelően lehet ellensúlyozni az időtávok helyes kiválasztásával.